Hello Libra, sziasztok mérlegek, welcome to my channel Attila Tarot, üdvözlök a csatornámon, Attila Tarot. This will be one of those readings where I'm doing both the English and the Hungarian in one video. Tehát ebben az a fajta videó, amikor mind az angolt, mind a magyart egy videóban csinálom. So if you want to skip to the English, go down to the description and you're going to be able to continue in English. És természetesen, ha magyarul akarod folytatni, akkor a leírásban a magyar részhez ugorhatsz. So first let's begin with the English. So this is a special reading for you, Libra, because this is Libra season, and I'd like to wish you a happy birthday, and I hope that's going to be a interesting reading for you. Don't get scared by any of the cards, because this is kind of like one of those readings where we have to kind of dig deep into what are the meanings. And again, when you kind of look at the spread itself, it kind of resembles of the two sides of the scale. So this is a specific one for Libra. But let's get started. So the first, we're going to look at your abilities in terms of decision making, which we got here is the Ace of Wands. So the Ace of Wands has this very passionate, fiery energy, this very quick kind of energy that I'm getting, like these quick sparks that are kind of coming in front of me, which kind of tells me that you're actually very quick in terms of decision. You're kind of very impulsive as well when you're making your decisions. So I don't think that you're kind of struggling with making a call on something if you have to. Now let's take a look at the next card, which is your attachments in a relationship. That is represented by the Knight of Swords. So the Knight of Swords, we need to kind of look at what this Knight is. He's somebody who's very fast, very quick, brings quick changes. He's focusing on getting things done one after the other, and he's not necessarily good at planning, and he's also stubborn. So generally this is kind of telling me that you can get attached very fast and your emotions can evolve very quickly, and you're not necessarily thinking and planning ahead. But the swords of the Knight is also telling me that you're actually very quick to cut somebody, cut the attachments if you have to. So what I'm kind of getting, you're able to get involved with somebody very fast, but you're able to cut them even faster. Now the next, we're looking at your attachment and your collaboration on a workplace. So this is represented by the Five of Swords. So the Five of Swords is the card of conflict, and this is kind of like the hardcore conflict where the source of the conflict is the lack of communication, and this is the card that's telling us that you know it generally describes a conflict where everybody is in it to win it, no matter what the price is, and some people are walking away as a losers, some people are winning, but even the winner is not really a winner. So what this tells me is that you need to improve your communicational skills, the way you approach the collaboration at a workplace, because this is like and be more collaborative, speak up more, try to express your feelings, your emotions, your thoughts a little bit better, because that's how you can improve on collaboration on your workplace, and try to kind of balance a little bit more that everybody is coming out as a winner from the work situations, because this is the energy where everybody is in it for themselves. So try to be a little bit more communicative and more collaborative. The next we're looking at here is how you're balancing your need for peace and your aggression, and how you are arguing. So this is the Four of Swords. The Four of Swords is the card of relaxation, the card of healing, the card of meditation, and being very quiet. So I think whenever it comes to an argument, whenever it comes to some kind of a discussion, you're actually very quiet, you're very peaceful, and I think you have a high need
to have peace around you. So maybe that's why you're not necessarily communicating as much as possible, and that might actually lead to more conflict, especially on the workplace. That's what I'm kind of getting here. Now the next we have here is your forgiveness, and how much you're able to forgive people and keep and keep a conflict going, or not to forgive. Like, this is all about forgiveness, this part. So what this tells me, like, the Ten of Swords is all about dead, right? Like something that's finished, something is done. And I kind of getting it that if you've been hurt, because the Ten of Swords is indicating a situation when we've been backstabbed, when we've been hurt, and it's a painful ending. So what I'm kind of getting here, that if you've been hurt, you're kind of cutting people and they're done, and you're not willing to make a peace. You just keep your resentment, you keep your hurt, and you're not willing to revive things. So what I'm kind of trying to say, that if somebody hurt you, they're dead for you. That's pretty much the energy that I'm getting. Now the next, number 6, we're gonna look at what you're giving to your loved one, to your lover. And what we have here is the Knight of Wands. So the Knight of Wands is somebody who's very passionate. He's very passionate. He likes new things, new adventures, new discoveries, and he doesn't like to be nailed down. He doesn't like to be he likes his freedom. So I think you're giving a lot of freedom, a lot of passion, a lot of adventure to your loved ones, and you just don't like if they're too attached to you. So I think for you, it's all about passion, it's all about adventure, and that's what you're bringing to your love relationships. Now the next one, we're going to take a look at what are the feelings that you are suppressing. And it's interesting because we have here the World card. Now the World card is all about celebration. The World is all about finishing a cycle, and the World is all about looking back and being proud and being joyful. So I think you're what I'm kind of getting here in terms of what you're suppressing, you're actually suppressing anything that makes you proud, anything that makes you celebrated, anything that kind of can make you even happy. So that's kind of the energy that I'm getting here, that you're suppressing all of those feelings. Now number 8, we're gonna look at your artistic abilities, and we have here is the Page of Wands. So there's a couple of things we need to say here. So the Page of Wands is somebody, again, you definitely like adventures, because the Page of Wands likes to go on adventure. He's very passionate, he's very excited, and he's there to discover new things. But the pages are kind of at the entry level as well. So even though you might be very passionate about art and artistic abilities, you're kind of at the early stages of it. You still have a lot of things to learn, a lot of things to discover in order to improve on your artistic abilities. Now the next we're going to take a look at, the last one, is how much you are a moody person or superficial. But before that, please don't forget to like, share, and subscribe. That's an indication that you enjoyed this reading, and it also helps me to grow the channel. So I hope that you would push those like and subscribe buttons. So the last one is how much you are a moody person or a superficial. So what we have here is the Queen of Cups. The Queen of Cups is driven by her feelings, her emotions, and her emotions are very important for her. As you can see, she's looking into this cup, which is full, representing her emotions, and she has the biggest cups, which is showing that she's full of emotions. So long story short,
I think you're driven by your emotions. You are fueled by your emotions, which kind of can make you a moody person, because I'm not saying that you're superficial, but I think you're definitely driven by your emotions. So, dear Libra, that's all I have for you. I hope that this reading helped you, and I'll be able to welcome you again. Tehát most pedig magyarul, kedves a hallgatóim, tehát kedves mérlegek, köszöntelek a csatornámon. Mint mondottam, ez egy különleges kirakás a mérleg jegyűek számára, mivel mérleg szezonban vagyunk, így boldog születésnapot kívánok mindenkinek, és remélem, hogy ez a kirakás mindennyiótoknak segíteni fog. Igazán ez egy elég elvont kirakás, tehát nem kell megijedni a különböző kártyáktól, azért is fordítottam fel őket, mert nagyon elvont értelembe kell őket értelmezni, de majd meglátod. Tehát kezdjünk is hozzá. Az első lap, de mielőtt belekezdünk, tehát ha megnézed, még a formája is ennek a kirakásnak egy mérleget jelképez, a mérleg két oldalát. De kezdjünk hozzá, először is nézzük meg az első helyet, ami a döntési képességeidet jelképezi. Tehát, mint láthatod, itt a botokásza jött ki. A botokásza egy nagyon szenvedélyes, nagyon gyors, ezt a szikrát jelképezi nekem mindig, ami igazán azt súgja nekem, hogy te igazán elég gyors vagy abban, hogy döntést hoz, egy pillanat alatt képes vagy arra, hogy megítéld a helyzetet, és meghozd a döntést, amire szükséged van, és nem igazán szenvedsz abban, hogy túlságosan analizálod a helyzetet. A következő lap, a 2. helyen a kötődéseidet mutatja egy kapcsolatban. Ez a kardok lovagja. Tehát a kardok lovagjáról igazán azt kell tudnunk, hogy ő nagyon gyorsan halad előre, tehát ez egy nagyon gyorsan mozgó kártya. Ő arra fókuszál mindig, hogy mindent minél hamarabb befejezzen és előre haladjon. Ami igazán azt jelzi nekem, hogy szerintem elég gyorsan képes vagy arra, hogy kötődj valakihez egy kapcsolatba. Lehet, hogy tehát ez a lovag igazán nem tervez, nem gondol előre. Tehát szerintem néha te fejjel mész előre egy kapcsolatba, és elég gyorsan kötődsz az emberekhez. De ami nekem érdekes itt, hogy ez a kard a lovag kezébe természetesen harcra kész, ami nekem igazán azt sugallja, hogy bár nagyon gyorsan képes vagy arra, hogy kötődj az emberekhez, de nagyon gyorsan el is tudod őket vágni az életedből. Tehát nagyon hamar el tudod vágni ezt a kötődést, amit gyorsan, amiben gyorsan belemész, olyan gyorsan ki is tudsz belőle szállni. Aztán a következő lap, a 3. ami a kötődéseidet egy szakmai együttműködésben mutatja meg. Tehát ez a kardok 5-ös, ez a konfliktusnak a kártyája, amikor a konfliktus alapja az, hogy nem megfelelően kommunikálunk. És általában egy olyan helyzetet jelent, amikor mindenki a saját igazát, a saját javára próbálja elérni a dolgokat, és mindenki úgymond nyerni akar a helyzetben, de van, aki vesztesként vonul félre, de igazán a nyertes se nyertes. Tehát ami nekem ez azt mondja ebben a helyzetben, hogy jobban kell kommunikálnod a szakmai környezetben, jobban ki kell nyilvánítanod a gondolataidat, az érzéseidet, és lehet, hogy egy kicsit jobban kell nézned az egész közösségnek a jó voltát, hogy mi az, ami használ, és ne csak arra fókuszálj a munkahelyeden, hogy a te igazad legyen, hogy az valósuljon meg, amit te szeretnél. Tehát igazán itt jobban oda kell figyelni a kommunikációra. Aztán a következő lap, a 4-es, ami azt jelzi, hogy az agresszióidat és a békevágyaidat, valamint azt írja le, hogy hogyan veszekszel.
Tehát ez a kardok négyes, a kardok négyes, a pihenés, a relaxálás, a meditálás, a nyugalomnak a kártyája. Tehát szerintem te nagyon is szereted a békét, és mindent megteszel azért, hogy béke legyen. Ami igazán, tehát ha valamilyen konfliktus van, szerintem nagyon nyugodt vagy, nagyon relaxált vagy ezekben a helyzetekben. De lehet, hogy a békevágyat sokszor igazán elnyomja azt, hogy kinyilvánítsd a véleményedet. Amit ha megnézel itt, ez a vonal, lehet, hogy mivel túlságosan a nyugalomra törekszel, emiatt nem mondod ki a véleményedet, és ez igazán lehet, hogy sokkal több konfliktushoz vezet, mint békéhez. Aztán a következő lap a megbocsátásom, ami azt jelenti, hogy mennyire vagy békülékeny, vagy haragtartó. Tehát itt erre a helyre a kardok 10-es jött ki. A kardok 10-es az általában egy szakasz végét jelzi, amikor egy valami fájdalmas dolog ért véget. Tehát itt nekem itt ez azt mondja, hogy ha valaki megbántott téged, ha valaki hátba szúrt, akkor annyi. Az az ember számodra halott. Ami azt jelzi ebben a helyzetben, hogy igazán nem vagy békülékeny, inkább megtartod a haragot, mert ha valaki úgymond átvágott, akkor az neked annyi, onnantól az véget ért számodra. Tehát ez az energia, ami igazán nekem átjön ezzel a kártyával. Aztán a következő helyen megnézzük azt, hogy mi az, amit a szerelmednek adsz. Erre a botok lovagja jött ki. A botok lovagja az egy olyan személy, aki szereti a kalandot, nagyon szenvedélyes, nagyon tüzes, és szereti az újdonságokat, de nem szereti a kötöttségeket. Tehát szerintem te nagyon sok szenvedélyt, nagyon sok új dolgot adsz a szerelmednek. Lehet, hogy nem adod meg azt a kötöttséget, amit a társad szeretne, de szerintem szenvedélyben, tüzességben biztos, hogy nincs hiány. Aztán a következő, a 7-es, ami azt jelzi, hogy milyen érzéseket nyomsz el. Erre a világ kártyája jött ki, ami egyébként nagyon érdekes, mert a világ kártyája az az ünneplés, az a büszkeségnek a kártyája, amikor valamit elértünk az életünkbe sikeresen, és büszkén nézünk vissza arra, amit megtanultunk, amit elértünk, amit keményen megszereztünk. Tehát ami itt igazán nekem ebbe bejön, hogy elnyomod a büszkeségedet, elnyomod azt, hogy amikor ünnepelni kellene a dolgokat, tehát igazán jobban oda kell figyelned azokra a pillanatokra, amikor valamit elértél az életedben, és ne légy igazán, tehát ne légy szende olyan szempontból, hogy légy büszke magadra, ha elértél valamit. Aztán a következő kártya, a 8-as, ami azt jelzi, hogy milyen a művészi érzékeid. Tehát itt a botokapródja jött ki. A botokapródja az olyan személy, aki nagyon szenvedélyes, nagyon tüzes, szereti az újdonságokat, szereti a felfedezéseket, de igazán az útjának, tehát ha megnézzük az udvari kártyák között, ő a legalsó, neki még nagyon sok mindent kell tanulnia. Ami nekem azt mondja, hogy igazán nagyon szenvedélyes vagy a művészi dolgok iránt, nagyon szereted, nagyon élvezed őket, szereted őket felfedezni, de nem biztos, hogy kifejlett művészi érzéked van. Én nem mondom, hogy nincs művészi érzéked, természetesen van, mert a botok apródja az jelzi, hogy ennek az elején vagy, de szerintem még nagyon sok mindent kell tanulnod ezen a téren. Aztán az utolsó lap, a 9-es,
azt fogja nekünk megmondani, hogy mennyire vagy felületes és hangulatember. De mielőtt felfedezzük ezt a lapot, ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni, azon mindenképpen jelzed, hogy élvezted ezt a kirakást, vagy valamit segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, és neked ez csak egy gombnyomásba telik. Remélem, hogy meg is nyomtad a like és a feliratkozás gombokat. De nézzük is meg, hogy mennyire vagy felületes vagy hangulatember. Tehát itt a kelyhek királynője jött ki. A kelyhek királynője az egy nagyon érzelgős ember, akinek az érzései, a megérzései nagyon-nagyon fontosak. Tehát ha megnézed a lapon, ebbe a kehelybe néz, ami az érzéseit jelképezi, és ez egy nagyon nagy kehely, tehát neki van a legnagyobb kelyhe, ami jelzi azt, hogy az érzelmei vezetik. Tehát nekem itt ebben a helyzetben ez a kártya azt mondja, hogy téged is az érzelmeid vezetnek, ami lehet, hogy egy kicsit hangulatemberré tesz. Én nem mondom, hogy felületes vagy, nem érzem, hogy felületes lennél, mert a kelyhek királynője nem felületes, tehát ő nagyon odafigyel a körülötte lévő emberekre, érzelmileg nagyon mély, tehát törődik az emberekkel. Tehát szerintem nem vagy felületes, de szerintem hangulatember vagy olyan szempontból, hogy az érzelmeid befolyásolják azt, hogy hogyan érzed magad, valamint a különböző helyzeteidet. Tehát kedves mérlegek, remélem, hogy ez a kirakás segített, és valamilyen módon, és remélem, hogy újra üdvözölhetlek.